Igen? Hogy mondod, kivel? Ó, értem. Kedves nézőink, megszakítjuk adásunkat. Most jelezte munkatársunk, hogy egy nem mindennapi riportra készül. Hogy kivel? Az emberrel, aki a teljesség igénye nélkül, csak az idei legjobb eredményeit tekintve, már évelején Guinness rekordot döntött futópadon 12 órában, 24 órában, illetve 100 mérföldön, az Ultra Tiszatón első helyezett lett, a Korintos 160-on első helyezett lett, a Szőlőskörön első helyezett lett, az UB-n és az UB Trailen második helyezett lett, és a 24 órás országos bajnokságon első helyezett lett. Gratulálunk az elért eredményeihez, már nagyon vártuk a riportot ezzel az ultrafutó ikonnal, egy nagyon rövid szignál után már láthatják is a riportot vele, mindehhez nagyon-nagyon jó szórakozást kívánunk. Ha jól látom, éppen, Csécsei Zolit látom, nagyon-nagyon megy, nagyon-nagyon megy, már nem kell neki sok hátra, de én inkább megállítom, mert inkább beszélgessünk egy kicsit. Szia Zoli, szia! Kicsit beszélgethetünk? Egy kis pihenő neked sem árt. Ja, persze. Nagyon király. Szia. Hát már nagyon vártuk, hogy veled is legyen egy kis beszélgetés. Üdvözöllek, köszönöm szépen, hogy tartottál egy kis pihenőt, majd utána folytatod. De lenne itt pár kérdés, egy kicsit hadd ismerjünk meg téged. Üdvözöllek. Szia. Gondolom már láttál pár videót tőlem, nagyon remélem. Tehát vannak ilyen videóim, amiben ultrafutókat, vagy nem éppen ultrafutókat, de ismerősöket interjúvolok meg, faggatózok, hogy hogyan kezdte el a sportot, mit szeret benne, milyen sportszokásai van, és egy ilyenre akartam mindenképpen veled is egy beszélgetést tartani, úgyhogy most, hogy éppen veled szembe találkoztam, így nagy örömömre szolgál, hogy egy kicsit meg tudtál miattam állni. Zoli, tudnánk azzal kezdeni, hogy tudom, ez egy lerágott csoncs, sok helyen el kellett mondjad, mert mindenkit elsőként ez érdekel. Hogy jött neked a futás? Hogy jött a sportszenvedély? Igazából ez nem egy lerágott csont, mert mindenhol máshogyan mondom el. Szóval úgy menet közben is kicsit változnak bennem ezek az érzések, hogy vajon miért is kezdtem el. Most a jelenlegi helyzetben azt mondanám, hogy másképpen kicsit, hogy hát igen, a túlsúlyom az szerepet játszott abban, hogy én elkezdtem futni. Az is szerepet játszott benne, hogy keringési és érrendszeri betegségek voltak a családban. Mégis a legfontosabb, amit most azt gondolom, hogy a legfontosabb, amiért elkezdtem ezt az egészet, az az, hogy ebből a depresszióra hajlamos lelkivilágomból valahogy kitörjek. Talán most ez az a gondolat, ami így mostanában fogalmazódott meg bennem, hogy vajon miért is kezdtem el. És hogy hogyan is kezdtem el, mindenki azt gondolja, hogy én elkezdtem futni, és utána soha nem hagytam már abba, hanem csak futottam. De ez nem így volt, mert nekem volt két próbálkozásom már előtte, tehát én már elkezdtem körülbelül egy évvel az igazi elkezdésem előtt is futni, az tartott kb. 3 hétig, aztán meguntam, utána fél év múlva következett még egy nagyon nagy elkezdés, hogy na, én mostantól futok. Azt kicsit tovább bírtam, mert azt szerintem ilyen 4-5 hétig is tudtam csinálni, és akkor el kellett teljen még egy fél évnek, hogy az igazi elkezdésem bekövetkezzen. És az az elkezdésem az, ami tart a mai napig. Ebben annyi érdekesség van, hogy én is így kezdtem el, teljesen véletlenül. Tehát én is egy kollégámtól kaptam el a vírust, nem kell félreérteni ezt a sportvírust, és én is elkezdtem futni 2017. februárjában,
volt egy, az első az egy 3, akármennyi kilométeres futásom volt, a második az már egy 12, senki nem értette, hogy... Az igen. Mert senki nem értette ezt a hatalmas ugrást. Utána volt egy harmadik, körülbelül 5 kilométer, és ott vettem egy biciklit. És akkor elkezdtem biciklizni, és júniusig semmi, egy lépést nem futottam, és igazából 2017. június 24-én kezdtem el futni, és onnantól kezdve minden héten 5 nap. Az tényleg megállás nélkül, hát kivétel 2018 első 2 hete, ott volt egy kis sérülésem, és akkor, de egyébként azon kívül minden heten futás volt. És te, mint aki az ultra versenyzők elitjének egyike, hogy kell elképzelni, mennyit futsz egy héten? Tehát egy ilyen szinthez mennyit kell egy héten futni? Mi a heti adag? Hogy ezt megválaszoljam, egy picit menjünk vissza az időben, hogy kerültem én ide, mert azt nem javaslom senkinek, hogy egyik napról a másikra elkezdjen 250-es heteket futni. Szerintem most ebbe az évben nagyjából 12.000 kilométerem lesz. Én 11 éve kezdtem el futni. Tehát, hogyha matematikailag nézzük, az azt jelenti, hogy évente nagyjából 1000 kilométerrel növeltem a futás adagot. Tehát nem úgy kell elképzelni, hogy én 3 évvel ezelőtt eldöntöttem, hogy már pedig én 250-es heteket fogok futni, hanem ezt így fokozatosan fel kellett építenem. Minden esetre ugye az év végén nagyjából, hát talán nem lesz meg a 12.000 kilométerem, de közel leszek hozzá, az pedig len majdnem 1000-es hónapok, az pedig len nagyjából 250-es hetek. Tehát, de ez sem standard, tehát van olyan, hogy 2-3 hétig csak 150-eket futok egy héten, aztán voltak 300-as heteim, volt 300 fölötti hét is, amit futottam meg. Természetesen, amikor a országos bajnokságot csináltam, az a hetem is több lett, mint 300. Egyébként 5 darab olyan versenyem volt ebben az évben, ami 200 kilométer felett volt. Tehát ezek azért nagyon megdobják a mennyiséget, hogyha belegondolunk, mert csak ezen az 5 versenyen futottam több mint 1000 kilométert. Vagyis közel 1000 kilométert, ami csak 200-as versenyekből összejött. És akkor még azon kívül még volt 4-5 kisebb versenyem is, amiből nagyjából 500 kilométer jött össze. Tehát 1500 kilométer csak a verseny, és a többi csak az edzés. Tehát ezt így nehéz megmondani, de átlagosan 250-es heteket futok. Most például ez a hetem szerintem nem lesz 150 kilométer. De jó, lehet, hogy lesz 150 kilométer. Minden esetre az a lényeg, hogy nem nem egy standard dolog. Tehát hol ennyi, hol annyi. Hát igen, egy kicsit előreugrottam, ez az én hibám, de te azért vagy mester, hogy kijavítsd a tévedéseket. Egyébként nagyon jó, hogy említetted az OB-t, erről majd szintén szeretnék veled valamikor beszélni. Illetve gondolom én, hogy ezek a 250 kilométerek, ezek neked csak úgy tudnak összejönni, hogy te ezt, ha lehet így mondani, főállásba csinálod. Tehát nem úgy működsz te, hogy elmész dolgozni, délután 5-kor hazajössz, és akkor a 250 kilométert, hogyha elosztom a napokra, akkor ott 2,5-3 órákat futsz, mert ez így nem jönne össze. Úgyhogy ehhez az időhöz neked összejött ez, hogy ezt főállásba tudod csinálni, amiről majd szintén fogunk egyszer beszélni. Tudom, hogy nem sok versenyen veszel részt évente, hiszen rengeteg verseny nem férne bele, kimerítené az embert, de azt is tudom, hogy nagyon sok versenyen vettél részt. Van kedvenc versenyed? Melyik versenyt kell elképzelni, amiről nagyon jó emlékeid vannak, és szinte kedvencnek lehet mondani? Egyébként ez, hogy nem veszek részt sok versenyen, ez nagyon érdekes, mert ugye most bejött ez a vírushelyzet,
és nekem mégis volt 9 versenyem, hogyha jól számolom. Szerintem, én nem tudom, hogy melyik ultrásnak volt ebben az évben 9 versenye. Én a szerencsésebbek közé sorolnám magam. Jó, benne van egy privát ultra Balaton is, ami igazából nem verseny, de azért mégis verseny. Kedvenc? Hát, talán a 24 óra a kedvencem, mert ott nem borítékolható a végén a futott kilométereknek a száma. Legalábbis nem annyira borítékolható, mint mondjuk ugye az Ultra Balatonon, ahol ha esik, ha fúj, te 222 kilométert fogsz menni, vagy 221-et. Olyan érdekessé válik számomra az, hogy időt szabnak meg. Tehát az a lényeg ennek, ugye ennek a 24 órásnak, hogy adnak egy időt, és teljesen mindegy, hogy te mennyire szenvedsz, az a lényeg, hogy a vége úgyis 24 óra lesz. Tehát most akkor, hogyha így is úgy is 24 órát a pályán kell lenned, akkor már beletesz apait, anyait ebbe a dologba, és ez nekem tetszik. Az A-ból B-be menő versenyek, mint például az Ultra Balaton, meg ugye az is érdekes, mert ott meg minél gyorsabb vagy, annál hamarabb célba érsz, és annál kevesebbet kell szenvedned. De én mégis azt mondom inkább, hogy a 24 órás, főként azért, mert a 24 órán van világbajnokság és Európa bajnokság, és ez az a verseny, amit a Nemzetközi Atlétikai Szövetség elismer. Tehát az Ultra Balatont, a Spártatlont, ilyesmi versenyeket nem ismerik el, az csak idézőjelben csak egy verseny, míg a 24 órán ott össze lehet mérni a világ elitjével két évente az embernek a tudását. Ez egyébként jövő májusban meg is fog történni. Az lesz a harmadik 24 órás világbajnokság, amire ki tudok utazni a magyar csapattal, és ötödszörre leszek válogatott, mert voltam két Európa-bajnokságon is, bár az egyik az 100 kilométer volt, ami meg nem igazán az én távom. Na minden esetre a kérdésre összefoglalva a választ, a 24 óra az, ami emiatt is, és az érdekessége miatt is a kedvencem. Aha, értem. Hát sajnálom, az előbb egy kicsit félre fogalmaztam, tehát talán egy kicsit pontosabb lett volna, hogyha azt mondom, hogy vannak olyan sportolók, akik sokkal többet versenyeznek, például egy Zsíl, akiről tudjuk, hogy havonta fut versenyt, vagy ha jól tudom, akkor Bogár Jani is elég sokat futott éves szinten. Tehát igazából egy átlagoshoz akartalak versenyszámban hasonlítani, és ez nem egy rossz dolog, hogyha az ember nem megy el minden versenyre, csak ilyen tényleg tét versenyre. Ugye te is ilyenekre jársz, és ez így van rendjén. Frissítésből azt tudom rólad, ezt szerintem nagyon sokan tudják rólad, hogy táplálékkiegészítős frissítőket használsz, és így nem is ez a kérdés, hanem igazából, hogy miért az? Tehát neked van erről egy elméleted, erről beszélj egy kicsit, hogy miért jó, miért jobb azzal frissíteni, te miért frissítesz csak azzal, és igazából hagyományos kajával pedig soha. Azért, mert ezeket a cuccokat pont azért találják ki, hogy kicsik legyenek, kicsi helyen elférjenek, könnyen felhasználhatóak legyenek, gyorsan felhasználhatóak legyenek, és problémamentes legyen velük a versenyzés. Valamint konkrétan, amiket én használok, azoknak az összetétele is, hát ezek drágább dolgok, tehát ez a táplálékkiegészítők között, amik most forgalomban vannak, az, amit én használok, az a drágábbak közé tartozik,
Pont azért, mert kevés bennük a finomított cukor. Tehát a gyomorkomfortot meg lehet őrizni akár egy 24 órás verseny alatt is. Bár a végén szoktam nyavajogni az utolsó 2-3 órában, hogy már nem kell, meg már nem ízlik. De hát ez nem egy gasztronómiai kirándulás. Szóval az ilyen aprócska problémák, azok elkerülhetetlenek. Én azt gondolom, hogy ha én rántott húsos szendvicset ennék, eleve a húsoknak, a zsíroknak az emésztése, az 3 óra. Egy ilyen versenyen, ahol maximális teljesítményt akarunk nyújtani, nem fér bele az, hogy 3 órán keresztül ott legyen a gyomrunkban egy étel. Itt csak az fér bele, hogy rövid ideig legyen a gyomrunkban az étel, azonnal menjen tovább, és szívódjon fel, és minél gyorsabban kerüljön a felhasználás helyére, azaz az izmokba, a véren keresztül, ugye. Na most, hogyha valaki olyanokat eszik, amiben nagyon sok rost van, például rostosat eszik, mondjuk narancsot vagy banánt, lehet banánnal frissíteni, csak az a baj, hogy ezeknek a géleknek kb. Fél óra a felszívódása, a banánnak 1 óra. Tehát nekem nincsen 1 órám arra, hogy megvárjam, hogy a következő frissítést is meg tudja menni, hanem én fél óránként nyomom a 30 grammokat, 30 gramm szénhidrátot. Nem tudok 1 órát várni, nincs annyi időm. És nem is akarom, hogy 1 órán keresztül a gyomrom azzal foglalkozzon, hogy a banánt megemészze. Na most, hogyha edzésem van, és nem az a lényeg, hogy maximális erő kifejtést nyújtsam, és nem az a lényeg, hogy minél rövidebb idő alatt jussak minél messzebb, akkor természetesen én is használok úgymond természetes frissítőket. Tehát én is ugyanúgy eszem a banánt, mint bárki más. Vagy télen, hogyha kint futok hosszút, ez most éppen aktuális, akkor én is ráérek teázgatni, mert nem kell sietni. Mert ugye a téli alapozásnak nem az a lényege, hogy minden egyes hosszú futáson a csúcs teljesítményt nyújtsuk, hanem az a lényege, hogy hosszan menjünk, könnyen menjünk, és a testünk ebből tanulja meg azt, hogy sokáig kell teljesítményt leadni. Aztán a rövid gyorsabból megtanulja a testünk azt, hogy kemény teljesítményt kell leadni, és a végén összerakja a kettőt, ezért képesek leszünk hosszabb távon kemény teljesítményt leadni. Tehát a felkészülésnek ez a lényege, a felkészülés alatt azt gondolom, hogy simán beleférnek ezek a dolgok. De nekem versenyen nem férnek bele. Főleg, hogyha egyébként külföldi versenyre, hogyha utazunk, akkor ott még emiatt is praktikus. Mert bedobsz a táskába 30 darab gélt, meg egy doboz port, meg pár darab kapszulát, mondjuk, és megvan a versenyre. Tessék? A port máshogy mondjuk. Ja, hát ezek ilyen szénhidrát tartalmú borok, tehát okay, igazából én járkálok ugye külföldi versenyekre is, és egyszer se volt még belőle probléma, hogy én ilyeneket viszek magammal. Aha. Érdekes, hogy mondtad a magas rost tartalmat, és pont nemrég hallgattam egy podcastot, amiben azt mesélték, hogy a Janos Kurosz például csak ilyet evett. Tehát nappal is és éjjel is gyümölcsöt evett, annyi különbséggel, hogy nappal friss gyümölcsöt, éjjel pedig aszalt gyümölcsöt. Tehát valahogy régen is megoldották, és ugye neki is rengeteg olyan teljesítménye van, ami mai napig megdöntetlen, vagy legalábbis van, nem tudom pontosan, hogy mennyi. Úgyhogy régen is meg tudták ezt oldani, de nyilván kell haladni a korral, és tényleg, hogyha a gyomrot nem terheli meg, és de ettől jobb a teljesítmény, akkor mindenképp érdemesebb ezt használni. Következő kérdés egy olyan lenne, hogy ez mindenkinél változik, hogy mitől, mennyi idő után, mennyi táv után
De mindenkiben ott van ez a fal. Van, aki emiatt feladja, van, aki nem adja fel, van, akinek csak egy diszkomfort érzés. Az lenne a kérdés, hogy neked mit jelent a fal? Tehát mi az a pont, aminél már nem is az, hogy feladásra kényszerülsz, mert nem is nagyon szokásod ez szerencsére, de mi az a pont, aminél megtorpansz? Ugye meséltél a futópadosnál is egy ilyen történetet, aminél adtál magadnak egy kis időt. Tehát ez is egy ilyen pont volt, és erre gondolok, hogy mi tud ilyen gondolatot ébreszteni benned, és mivel tudsz ezen túllépni? Na most én nekem erről a fal úgynevezett maratoni falnak hívják erről, de ami nyilván ultrafutáson is eljön, és nem a maratoni távnál, hanem ez gyakorlatilag bármikor előjöhet, ez intenzitás függő. Tehát, hogyha valaki betartja azt az intenzitás zónát, amivel az adott versenyen valószínűsíthetően a legjobb teljesítményt tudja nyújtani majd, akkor ez a fal, ez igazából csak mentálisan jöhet el, nem fizikailag. Na most ez a konkrét maratoni fal, amit szoktak említeni, ez inkább fizikális fal, mint mentális. Tehát ez főként abból szokott adódni, hogy túl nagy intenzitáson futnak a távnak az első felében, és emiatt az elfáradás hamarabb bekövetkezik. Most ugye az a jó, hogyha ez a pont, ez akkor következik be pár kilométerrel mondjuk a verseny vége előtt, amikor a maradandó részt már így is úgy is kibírod, vagy a legjobb az, amikor pontosan akkor következik be ez a fal, amikor vége van a versenynek. De hát ez ugye sosem borítékolható, hogy ez a fal mikor következik be. Na most az én konkrét példám a 24 órás futópados világcsúcskísérlet. Ott is ez volt a probléma, hogy ugye az első 12 órában én arra appelláltam, hogy megdöntsem a 12 órás világcsúcsot, ezért kvázi el kellett futnom az első felét. Így aztán borítékolható volt, hogy miután végeztem az első felével, és még ugyanannyi idő vissza van, valahol jönni fog az a fal, és ez a fal, ez fizikai fal volt, tehát ez az elfutásból következett. Gyakorlatilag ki kellett pihennem az első 12 órát ahhoz, hogy be tudjam fejezni a 24-et. Na most egy maratonon nincs időd kipihenni, mondjuk a 30 kilométernél jön a fal, nincs időd kipihenni az előző 30 kilométert, mert akkor egy rossz eredményt fogsz menni, meg nem is szabad erre appellálni, hogy majd az elején jó gyorsan futok, és akkor a végén majd ráérek lassabban is futni, mert ugyanolyan jó eredményt fog születni. Hát nem fog ugyanolyan jó eredmény születni, akkor fog jó eredmény születni, hogyha nagyjából egyenletes intenzitással megy valaki végig. Hát ugyanez vonatkozik egyébként egy 24 órásra is, hogy nagyjából egyenletes intenzitáson kell végig menni. Na most én ugye ezt a szabályt nem tartottam be, ezért eljött a fal. Az OB-n ott betartottam ezt a szabályt, ezért nem is jött el a fal, viszont ott mentálisan voltam bajban, mert úgy 18-19 óránál, amikor már 8-5 volt, mármint a versenyóra állás szerinti 19. óránál, amikor 8 órája már sötét volt, akkor azért az ember úgy eléggé kilátástalannak érzi a hátralévő 5 órát, és ott már a fájdalmak is közbejátszanak, amik óhatatlanul bekövetkeznek egy ilyen hosszú távon, és ezeknek a kombinációja tud egy úgynevezett mentális falat alkotni, amin viszont mentálisan kell túllendülni, nem pedig fizikálisan, és ezt a mentális túllendülést majd el is fogom mondani, amikor majd a 24 órás OB-t kivesézzük, de azt tudom, hogy az nem most van, úgyhogy ezt meghagyjuk majd akkorra. Rendben, rendben. Ez érdekes, mert ez nálam is így volt. Bocsánat, lehet, hogy beléd folytattam a szót, te majd folytatod. Az első korintoszi 100 mérföldet, ugye 2019-ben indított Tölcsi, és azon részt is vettem,
És hát mondanám, hogy nem várt, de várt, mert tudtuk az időjárás jelentést, irgalmatlan magas volt a hőmérséklet, és nekem ez a fal, ez teljesen hihetetlen és szürreális módon, ránéztem az órára, és 20 kilométert sem mutatott. El tudod képzelni? 161 kilométer táv, és 19,x kilométernél már sétáltam. És akkor azt mondtam, hogy jó, ebből már nem nagyon lesz semmi, és akkor ott a 30. kilométernél mondtam, hogy game over, és a 30-tól a 40-ig gyakorlatilag majdnem is sétáltam. Ugye ott volt a csárdánál a forduló, és pontosan, ahogy te mondod, a séta alatt annyira kipihentem magam, hogy a csárda előtt 2 kilométerrel elkezdtem futni. És annyira belelkesültem, közben lement a nap, beértem a csárdára, és mondtam a öcsi apjának, hogy tudom, hogy 12 percet kifutottam a szintidőből, de engedjen tovább, mert ha megdöglök is, be tudok futni, annyira jól éreztem magam ezután a kis séta után. Úgyhogy ez teljesen, teljesen reális, ahogy mondtad. Zoli, igen. Egy utolsó kérdés ebben a témában, és további témák majd lesznek következő videóban, hogy te rengeteg versenyen részt vettél, van-e jelenleg olyan verseny, amin még nem vettél részt, de mindenképp részt szeretné rajta venni? A Badwater. Ez az Egyesült Államokban van. Aha. Ugye halálvölgyén kell átfutni, 4000 méter szintemelkedés van benne, és 50 fok van a versenyen. Aha. Na, ezt ki akarom próbálni. Aha. Szóval, és esetleg... amíg én... Igen? Mondjad, csak mondjad. Amíg a futókarrierem tart, ezt át akarom élni. Csak elég sok pénzbe is kerül, meg... elég nagy szervezést is igényel, mert azt hiszem, hogy 4 fősnek kell lenni a csapatnak, és orvosnak is kell benne lenni, meg egy olyan embernek is, aki már futotta a Badwater-t. Tehát elég komoly szabályrendszer van. Autó is kell, ami folyamatosan kísér, és villog mögöttem. Hát igen, ezt nehéz összehozni. Majd, ha képesnek érzem magam rá, és nem csak úgy kimegyek Brahiból, akkor be fogom vállalni. Aha. Van ott még Amerikában egy másik híres verseny, ami igazából arról híres, hogy nagyon-nagyon-nagyon-nagyon kevesen teljesítik. Kíváncsi vagyok, hogy arra esetleg... Arra nem akarok menni. Nem? Arra nem akarok menni, mert... De azért áruld el, hogy melyik. Nem azért, mert a kudarctól félek, nem azért nem akarok menni, hanem azért nem akarok menni, mert én nem tudok tájékozódni. Aha. Tehát én szemüveges vagyok, én nem aha. szeretek sötétben olyan helyen futni, ahol nem mondják meg nekem, hogy erre kell menni, és pont. Jogos. Tehát én képes vagyok bárhol eltévedni. Szóval az, hogy én ne tudjam, hogy merre kell menni, az nekem komfortzónán kívül van. Tehát én azt szeretem, hogyha egy futóversenyt nem a rossz tájékozódási képességeim döntenek el, hanem a fizikai felkészültségem döntsön. Ezért is jó a 24 órás, mert amikor mentél már 100 kört, akkor nem fogsz tudni eltévedni. És akkor már becsukott szemmel is végigmész a pályán, és semmi más nem dönt, csak a fizikai felkészültség. A fizikai és mentális felkészültség. Tehát én ezeket a versenyeket szeretem, most visszatérve az előző kérdésedre, ahol nem kell semmi másra figyelni, csak arra, hogy minél rövidebb idő alatt, minél hosszabb távot megtegyek. Ezeket a versenyeket szeretem. Ezért jó a Spártatlon is, mert ott is... embernagyságú nyilakkal van kijelölve, hogy merre kell menni. Aha. Szóval nem hiszem, hogy valaha is ilyesmin gondolkodnék. Vonzanak még ezek az olyan jellegű versenyek, hogy minden órában rajthoz kell állni, és egy fix kört teljesíteni, és kibírja tovább. Az ilyesmi is érdekel, meg majd később, hogyha már
úgymond rövid távon nem leszek túl gyors, most nálam a rövid táv az a 24 óra, mondjuk a 200 kilométer, akkor az ilyen hatnapos is mozgatja a fantáziámat, vagy a 48 órás, de jelen helyzetben még egyszerűen nem tudnám elképzelni, hogy én kibírnám ezt. Ez nekem sok lenne még a 48 óra is, meg a 6 nap is. Tudom, mert a 24 óra is sok. Tehát ott is csak azért megyek végig, mert amikor már 20 óránál vagy, és 20 órát belepakoltál, 20 óra munkát belepakoltál valamibe, akkor már 4 óra miatt nem dobod el azt a előtte lévő 20 órát. Ezért tudok végigmenni a 24 órásokon. Most ugye ez volt a 10. 24 órásom, és mind a 10-en végigmentem. Nincs feladott 24 órásom, meg egyébként nagyon feladott versenyem sincs, ahogy te azt az előbb is említetted. Sérülés miatt szálltam ki egyszer az Ultra Balatonról, sérülés miatt szálltam ki egyszer egy 12 órásról, és amiatt szálltam ki egy Extreme Burgenland nevű versenyből, ami igazából nem is futóverseny, hanem egy teljesítménytúra, de én futottam, mert olyan szinten átfagytam, hogy azt én már úgy gondoltam, hogy egészségkárosító hatású. Tehát ez a három feladott eseményem van, mind a három fizikai sérülés vagy maradandó károsodás veszélye miatt. Egyébként nem adok fel versenyt, csak emiatt. Zoli, akkor a videó végére egy olyan kérésem lenne, hogy milyen tanácsot tudnál adni a nézőknek a futással és egyéb témákkal kapcsolatban? Hát a lehető legjobb tanácsom az az, amit szerintem minden edző kollégám is alátámasztana, hogy a fokozatosság elvét be kell tartani. Tehát nem tudjuk becsapni a természetet sajnos. Nem tudjuk becsapni. Amikor kérdezted, hogy hány kilométeres heteim vannak, akkor is már utaltam erre a dologra, hogy szépen lassan kell emelni az edzés terhelést, tehát nem lehet egyik napról a másikra iszonyú mértékben ezt megnövelni. Tehát ezt okosan kell csinálni. És figyeljünk a testünk jelzéseire, akinek van edzője, az ne hazudjon az edzőjének, tehát nehogy azt mondja neki, hogy ó, hát én simán kibírom, mert nem látszik minden a púzusod. Adatokból. Tehát amikor az edzője megkérdezi, hogy hogy van, akkor őszintén válaszoljon, mert az edző ezekből a dolgokból tudja csak összerakni a felkészülést. Tehát hogyha te azt mondod neki, hogy fáj már mindened, de azt mondod neki, hogy minden rendben van, és csinálni akarod, mert látod, hogy a Kovács Sanyika is 200-as heteket fut, és te is 200-as heteket akarsz futni, úgyhogy közben fáj a térded, meg fáj mondjuk a gerincednek az ágyéki szakasza, meg mondjuk be van gyulladva a vállad, és mégis azt mondod, hogy semmi bajod nincs, és kéred az edzésterhelést, akkor fogod kapni az edzésterhelést. A pulzusodon nem biztos, hogy ez meg fog látszani, aztán úgy lerokkansz, hogy kihagyhatsz egy fél évet. Szóval a fokozatosság elvét betartani, ez a lehető legjobb dolog, amit mondhatok, a legjobb tanács. Odafigyelni az étkezésre, nem szarkajákat enni. Az étkezésről is majd lesz szó a következő videóban. Így van. Én nem szeretem a szélsőségeket, majd ezt is elmondom, tehát nem szeretem az ilyen vegán, vagy csak húst eszünk, meg zsírt eszünk, tehát nem szeretem a szélsőségeket, én egy vegyes táplálkozást követek, valamint a mentális oldalára is mindenki helyezzen nagy hangsúlyt. Tehát, hogyha a családja lázad már az ellen, hogy ő mennyit van kint a pályán, még hogyha tök jó állapotban is van az edzéseken, és tök jól is megy a futás, de a családja lázad, mert nincs otthon soha, hanem mindig kint van a pályán, akkor az illető legyen már szíves
egy kicsit a családjával is időt eltölteni a felkészülés rovására, mert nekem van egy például egy egyéves kislányom, hát most már egy éves elmúlt a kislányom, és ezeket a pillanatokat, amiket én a kislányomtól elveszek, azokat már soha többé nem lehet visszakapni. Tehát én próbálom ezt a dolgot azért úgy menedzselni, hogy én futhatnék 350-es heteket is, mert úgy tűnik, hogy kibírnám. De mégse csinálom, mert akkor olyan szintű időmennyiséget vennék el a családomtól, hogy azt már nem tudnám később pótolni. És valószínűleg ez az edzésterhelés is elég ahhoz, hogy én megfelelően fejlődjek, és akkor ebből a mondatomból következik a következő tanácsom, hogy attól, hogy valaki jelentősen megnöveli a mennyiséget, az edzés mennyiséget, és az edzés gyorsaságot, attól függetlenül a teste nem biztos, hogy jobban fog fejlődni, mert van egy elérhető maximális fejlődés, most azt mondom, hogy évente, aminél nem tud jobbat elérni valaki. Tehát hiába edz kétszer annyit a Kovács Jancsi, mint én, nem fog jobban fejlődni, mint én, mert hiába tolja túl. Egyszerűen a szervezete, tehát ezt úgy kell elképzelni, hogy van egy munkás, aki épít egy falat, hogyha te neki odaviszel 20 raklap téglát, meg 6 köbméter maltert, akkor se fog az a fal hamarabb elkészülni, mert csak egyedül van. Ugyanígy épül a mi szervezetünk is. Tehát az a több milliárdnyi sejt nem tud nagyobb munkát elvégezni, akkor se, hogyha te nagyobb munkavégzésre akarod sarkalni, hanem inkább elkezd lázadni ellened. És ez a lázadás, ennek a lázadásnak az egyik formája a sérülés. Na, azt gondolom, hogy ezek azok az alapvető tanácsok, amiknél jobbat nagyon nem tudok elmondani. Iratkozzatok fel ti is a Gyulának a videóira, és a videónak folytatása következik, amiben, ha jól emlékszem, beszélünk konkrétan a 24 órás országos csúcsomról, a táplálkozásomról, meg még abból adódóan, hogy én szeretek elmászni a témákban, és a témák között átfedéseket alkalmazni, és kereszt dolgokat belehúzni bizonyos témákba. Ebből kifolyólag valószínűleg még elég sok mindenről szó lesz, úgyhogy hallgassatok minket legközelebb is. Köszönöm szépen, sziasztok. Zoli, ez nagyon szuper volt, nagyon jók voltak a tanácsok. A videókhoz még azt én hozzátenném, ugye most ebben a záró részben többször említetted, hogy edzősködöl, az is egy külön téma lesz, ne felejtsük el, majd arról is foglak faggatni, hogy egy edzőnek milyen tulajdonságainak kell lennie, mire figyel, hogyan működik, stb. De minden esetre nagyon jó végszó volt, köszönöm szépen, és én hagylak is tovább edzeni, mert megszakítottalak épp egy edzésben, úgyhogy nem akarom, hogy kihűljenek az izmok. Köszönöm szépen, hogy időt szakítottál rám, és további jó edzés, Zoli, legközelebb találkozunk. Jó, köszi, szia!